Szeretettel köszöntünk benneteket a Stresszorvos YouTube csatorna első debütáló adásában, ahol olyan izgalmas témákat fogunk kivesézni, mint hogy mi az a funkcionális orvoslás, mi egyáltalán a stresszorvoslás, és hogy hogyan közelíthetünk az egészségi állapotunkhoz rendszerszemlélettel, és mégis a modern orvostudomány eszközeivel. Ehhez segítségünkre lesz Dóczy Gergő, dr. Dóczy Gergő, belgyógyász szakorvos, aki 15 évi németországi tapasztalattal érkezett haza, és immár itthon segíti a pácienseit. Gergő, kicsit mesélnél arról nekünk, hogy hogyan kerültél kapcsolatba a funkcionális orvoslással, mi vezetett téged erre az útra? Sziasztok! Én is köszöntöm a nézőket, nagy szeretettel, téged is, Anikó, és egy érdekes sztori volt ez tulajdonképpen, hogy hogyan is találkoztam a funkcionális orvoslással Németországban. Az elmúlt 10 évben főként ügyeleti munkát csináltam, és az egyik kollégámnak a felesége volt egy funkcionális medicina praxisban asszisztensnő, és tulajdonképpen egészen addig, amíg vele nem kezdtem el beszélgetni, egyszer fogalmam sem volt róla, hogy ilyen egyáltalán létezik, hogy funkcionális orvoslás. És akkor ott az ő praxisukban voltam tulajdonképpen először hospitálni gyakorlaton, és ahogy ők bántak a betegekkel, amennyi időt szántak rájuk, és amilyen alapossággal vizsgálták őket, az teljesen más volt, mint amit a klinikai gyakorlatban addig tapasztaltam, és így határoztam el, hogy oké, nekem ezt a fajta orvoslást meg kell tanulnom. És hogyha mi is megtudhatnánk ebből néhány lényeges információt, hogy mi az, ami mégis más ebben? Miért szükséges ez? Miért lehet szükséges ez a pácienseknek? Miért jobb nekik, mint a hagyományos orvoslás? Hát egyrészt szerintem, ami nagyon fontos, hogy amit te is már a bevezetőben említettél, hogy rendszer szemlélettel fordulunk a páciensek felé, tehát igyekszünk az egész, már az ő egész történetét is nézni. Ugye ez gyakran az első találkozáskor azt is jelentheti egyébként, hogy hát extrém esetben, pont most hétfőn volt egy páciens, aki 3,5 órát ült benne a rendelőbe, mire végigjutottunk az ő sztorián is, meg is vizsgáltam. Tehát, hogy egy ilyen longitudinális formában is nézzük, illetve igyekszünk képet kapni a különböző szervrendszerek állapotáról, tehát hogy nem csak egy szervrendszert nézünk, mint ami az általános szakorvosi gyakorlatban jellemző, hanem nézzük a bélrendszert, a hormonális rendszert, nézzük a lelki tüneteit, a táplálkozással kapcsolatos szokásait, tüneteit, így ez más. Tehát olyasmi, mint egy nyomozás, lépésről lépésre felderítitek a páciensnek a... Gyakran így van, erről majd, ahogyha később beszélünk, úgy belemerülünk a részletekbe, akkor hozok is példát, mert nagyon, nagyon izgalmas tud lenni. Említetted a bél kifejezést, az agybéltengely kifejezéssel mi is akár a közösségi médiában egyre gyakrabban találkozhatunk, ugye mióta divatba jött a self-care, egyre jobban foglalkoznak magukkal az emberek, gyakran jön szembe ez a kifejezés. Erre tudnál esetleg nekünk egy hétköznapi példát mondani, hogy hogyan befolyásolja a bélrendszerünk állapota, akár a hangulatunkat, gondolkodásunkat, közérzetünket? Köszi ezt a kérdést, mert ez tényleg mostanában nagyon előtérben van, és közszájon is forog. Én abban a nagyon jó helyzetben lehetek, hogy talán Magyarországon az elsők között tudom mérni is azt, hogy milyen állapotban van a bélagytengely. Mindjárt láthatunk is rá egy példát. Bocsi. Erre van egy kidolgozott rendszeretek, hogy hát többek között ugye tudjuk mérni a bél-májtengely, a bél-vesetengely állapotát is, és amit most a kivetítőn látsz, az egy
olyan kliensnek a lelete, aki amellett, hogy gyakran puffad, tehát voltak hasi tünetei is, a gyakori rossz közérzettel, szorongással is fordult hozzám, és akkor ez itt ez a 4 paraméter, ez a tulajdonképpeni bél-agytengely, tehát azt méri meg, hogy a bélbaktériumaink azok milyen idegrendszeri átvívő anyagokat, idegen szóval neurotranszmittereket termelnek. Például, ami itt nagyon feltűnő, látod is, hogy most már ott alul ez a GABA érték, az szinte igen. Pirosba hajlik. Ez rosszat jelent? Ez azt jelenti, hogy megtaláltuk gyakorlatilag egyik okát az ő szorongásának és rossz közérzetének. Miből méritek ezt? Mi a vizsgálat? Hát ezt a székletből tudjuk mérni, hiszen közvetlenül ténylegesen így tudjuk megmérni azt, hogy az ő baktériumai mit termelnek. Ez egy teljesen általános székletvizsgálat. Igen, és ami meg tök érdekes egyébként, hogy ezen így ma reggel még a felvétel előtt gondolkoztam, hogy vajon mit is tudnék ide még érdekes dolgokat hozzáfűzni, hogy gyakran fordul az elő, hogy például páciensek refluxal plusz szorongással, puffadással, vagy tehát hasi tünetekkel plusz szorongással, esetleg pánikkal, mint a következő páciensnél látjuk majd. Összefügghet ez? Igen, tehát hogy ők csak azt akarom mondani, hogy ők gyakran például a Xanaxot, vagy olyan benzodiazepineket kapnak, tehát a szorongásra kapnak egy gyógyszert, figyelmen kívül hagyva azt, hogy nekik béltüneteik is vannak, és az érdekes, hogy ez a benzodiazepin egyébként ugyanazt a hatást fejti ki, mint a GABA, tehát hogy ebben pótolják, ebben viszont ugye, ami szintén jellemző, hogyha mondjuk a bélflórán segítünk, vagy ezt felépítjük, vagy olyan probiotikumokat adunk, amik a GABA szintet növelni képesek, azoknak vagy annak azért kevesebb mellékhatása van, mint ha rögtön Xanax-szal kínáljuk meg a beteget, és hogy itt ez az összefüggés, ez fontos lehet így a bélagytengely tekintetében. A másik, amit látsz ezen az ábrán, hogy a szerotonin szint is azért, ha nem is teljesen rossz érték, de az alsó határértéken található, és a szerotonin az, ami az általános jó közérzetért felelős, szabályozza az étvágyunkat az agyi szinten, és lokálisan pedig a bélszinten szabályozza a bélmozgásokat. Tehát, hogyha alacsony a szerotonin szint, akkor az ember hajlamos lehet székrekedésre, vagyis hajlamos lesz székrekedésre. Itt, hogyha ez egy általános rossz közérzettel párosul, ez a fajta habitus, ennek is megtaláltuk az okát a bélagytengelyben. Tehát, hogy ezért tartom én nagyon fontosnak, hogy ez most már mérhetővé vált. A honlapodon is feltünteted, hogy a mintákat nem Magyarországon, hanem Németországon elemzik ki. Van ott esetleg egy forradalmi technika, vagy valami olyasmi, ami itthon még nem elérhető? Miért ott kell kielemezni ezeket a mintákat? Az a helyzet, hogy amit a kivetítőn látsz, azok a paraméterek, azok ténylegesen megmutatják azt, hogy a baktériumok, a bélbaktériumaid mit produkálnak az adott helyzetben, tehát hogy mondjuk a bélagytengelyed ennek következtében hogyan működik, és ez a fajta vizsgálat, ahol hát ugyanúgy, mint egy vérvizsgálatnál, nem azt mutatja meg, hogy mennyire lehetsz hajlamos gyulladásra, hanem mondjuk, hogyha a bakteriális fertőzésedben mennyi a gyulladásos érték. Itt is egy konkrét értéket kapsz, és ez a forradalmi vizsgálat, ez gyakorlatilag ez év márciusában a világon egyetlen laborban, ebben a laborban elérhető, és ott vezető professzor, egyébként egy nagyon-nagyon szimpatikus ember, emberileg is, ő
dolgozott rajta az elmúlt 5 évben, hogy ezeket a paramétereket, azokat is, amik mondjuk a bél-vese-tengelyt jellemzik, vagy a bél-máj-tengelyt, vagy a bél és a hormonális rendszer kapcsolatát, ezeket elérhetővé tegye, mérhetővé tegye, nem csak azt, hogy milyen baktériumok élnek a bélben, hanem azok a baktériumok, azok együttműködnek-e veled, úgymond, tehát hogy te jól táplálod őket, és ők számodra hasznos anyagokat termelnek, vagy pedig élnek ott olyanok is, amik az elhízásodat segítik elő, vagy hormonális problémát okoznak, vagy éppen szorongásos állapotokhoz. Mondhatjuk azt, hogy ha valaki ma Magyarországon ilyen részletességgel, ezekkel a paraméterekkel szeretne tudni arról, hogy mi zajlik a bél agytengelyébe, akkor hozzád tud fordulni? Tehát te vagy az, aki ebbe a vizsgálatba tudtommal igen, azért is ez is izgalmas sztori, mert ugye mondjuk pont a bél agytengelynek a paraméterei, azok már korábbtól is elérhetőek náluk, ha jól emlékszem 2021 óta van ilyen speciális vizsgálat, úgyhogy erről esetleg tudhat más is, de azokról a vizsgálatokról, amik a baktériumok által termelt toxinokat vizsgálják, amik vesekárosítók, az energiatermelő sejtszervecskéket, a mitokondriumokat károsítják, vagy éppen védőjellegűek, tehát megóvnak minket a diabétesz kialakulásától, vagy erősítik az immunrendszerünket. Ezeket a paramétereket március 10-től, ez év március 10-től tette lehetővé ez a labor, hogy mérjük, és pont február végén voltam ebben a laborban, vagy ehhez a laborhoz kapcsolódóan, konkrétan a laborban volt a helyszín egy továbbképzésen, ahol így kvázi annak a 30 embernek, akik ott voltak, először kommunikálták, hogy ez létrejön és jelen van. Úgyhogy nem hiszem, hogy sokan tudnának erről azokon kívül, akik ott voltak. Akkor még, tehát igen. Tehát ez mindenképpen egy forradalmi technika, amivel érdemes élni, hogyha ilyen alapos képet szeretnénk. Igen. És akkor is, hogyha van valami fajta gyomor-bélrendszeri tüneted, plusz még hozzá kapcsolódik esetleg más tünet, mondjuk egy inzulinrezisztencia, vagy hormonális problémák, például itt egyik nagyon fontos kórkép az endometriózis, igen. amiben azt találták, hogy azok a szintén bélbaktériumok által termelt faktorok, amiket tudunk mérni, pontosabban a védőfaktoroknak a hiánya egy nagyon fontos a lefolyásban, tehát a súlyosságban is szerepet játszó paraméter. Szóval, hogy nagyon sok, hogyha bélprobléma plusz még valami, mint ahogy itt is, ugye itt éppen mondjuk a lelki tünetek voltak előtérben, vagy mint a következő betegnél, ott azért szintén hasonlót látsz, hogy ő volt a refluxos tünetekhez kapcsolódóan jelentkezett, amihez pánikrohamok, refluxhoz, tehát ugye refluxszal úgy van, hogy azért az egy ilyen nagyon erős mellkasi fájdalmat is tud okozni. Ez ugye minden belgyógyászati tankönyvben benne van, hogy differenciál diagnózis a refluxnak a szívinfarktus. Tehát, hogy a gyomor égés azért az lehet nagyon erőteljes fájdalommal is járhat. Nem csoda, hogy pánikrohamok kapcsolódnak hozzá, de ezeket a pánikrohamokat erősítheti az, hogy szintén egyébként a másik beteghez hasonlóan itt is találtunk egy alacsony GABA értéket, ami a pánikroham szorongás részét részben magyarázza, hogy miért alakult ki, és történetesen ez a beteg, akinek már egy azért eléggé erőteljes
elég erőteljes diszbiózis indexe is van, itt azért a színkódolás mutatja, hogy már szinte pirosba hajlott, ez a 28-as. Hát ez azt jelenti, hogy mennyire potenciálisan kórokozó baktériumok, egyrészt mennyire lehetnek a baktériumok kórokozók, részben ugye itt már a toxinokat is tudjuk vizsgálni, tehát hogy ezek a baktériumok aztán ténylegesen mennyi toxint is, mennyi méreganyagot is termelhetnek, és ebből adódik össze egy ilyen átlagos szám, azért a 28-as az már elég rossznak számít. És mennyire jellemző az, hogy téged már ilyen állapotba keresnek meg a pácienseit, hogy már pánikrohamokkal küzdenek, vagy tartósan rossz közérzetük van. Egyáltalán akik még nem tartanak itt, de mondjuk tapasztalnak fáradékonyságot, levertséget, van-e egy ilyen tünetegyüttes vagy idő, amikor célszerű a funkcionális orvoslás felé fordulni? Vagy egy belső riasztóberendezés, mihez lehet ezt kötni? Van-e ilyen egyáltalán? Hát ez érdekes kérdés ez is. Ehhez kapcsolódóan eszembe jut egy tanulmány, amit a képzés során hallottunk, és ott azt nézték egyébként, hogy bizonyos genetikai konstelláció mennyire gyorsítja meg azt a folyamatot, vagy mennyivel előbb jönnek azok a páciensek, akik mondjuk genetikailag is egy nehezebb helyzetben vannak, anyagcseréjük az terheltebb, és azt találták, hogy akiknél egy bizonyos genetikai konstelláció fennáll, azok már akár a 20-as éveik végén is átlagosan bekerülnek ebbe a funkcionális orvoslás rendelőbe azokhoz képest, akiknek pedig a genetikai helyzetük kedvezőbb. Erről is kaphatunk képet a hozott anyagainkról, a genetikánkról, hogyha hozzád fordulunk? Tehát ezt is vizsgálod? Egészen? Igen. Lehetőség van arra, hogy megnézzük azt, hogy az adott egyén milyen méregtelenítő képességekkel rendelkezik. Arról is képet kaphatunk, például, hogy mennyire lehetünk fogékonyak egy lelki betegségre, depresszióra, vagy akár a függőségekre genetikailag. Ez is nagyon izgalmas, mert hogy az a gén mondjuk, ami a függőségek kialakulásához segíthet hozzá, ugyanakkor a méregtelenítésben is szerepet játszik. Tehát például azt találták egy génnél, aminek nagy szerepe van a központi idegrendszerben, tehát az agyban is, hogy hogyan élünk át dolgokat, mennyire sokáig tart aktuálisan egy élmény, mennyire sokáig tart ki egy adrenalin fröccs, úgymond. Az ugyanaz a gén szerepet játszik méregtelenítő folyamatokban, tehát akik mondjuk úgymond kvázi jobban átélnek, vagy tovább tart náluk egy adrenalin hatás, azok viszont a másik oldalon a keringési betegségekre hajlamosabbak, mert viszont a méregtelenítésük is lassabb. És említetted, hogy már egész fiatalon, akár a 20-as években előkerülhetnek különböző problémák, hogy akkor, ahol ezt te tapasztaltad Németországban, ott ez már jellemző, hogy a fiatalok elmennek és feltérképezik az egészségi állapotukat ilyen formán? Hát adott esetben igen. Egyrészt azért ott már azt mondhatjuk, hogy szinte minden nagyobb városban van ilyen funkcionális orvoslás rendelés, legalábbis ez a szemlélet sokkal inkább áthatja az orvoslást, az, hogy a megelőzéssel a funkcionális medicina segítségével foglalkozzunk. Egyrészt sok energiát kíván a pácienstől is, anyagi ráfordítást, maga a diagnosztika, másrésztről pedig
maga, tehát a gyógyulási folyamat is attól eltérően, hogy elmegy az ember az orvoshoz, szedjél antibiotikumot, esetleg, hogyha mondjuk eszébe jut, akkor remélhetőleg eszébe jut, akkor szedjen hozzá probiotikumot, meggyógyul, és ennyi volt az orvos-beteg kontaktus. Itt azért átlagosan egyéves folyamatokról beszélünk, hogy kijöjjenek emberek állapotokból, amiben vannak. Mondhatni, hogy a hagyományos orvoslás az egyfajta tüneti kezelés csupán? Hát ezért nem ebben van a jövő, hanem inkább a funkcionális orvoslásban? Sokszor igen. Ja. Tehát, hogy sokszor arról van szó, hogy tüneti kezelést adunk, és ez a tüneti kezelés aztán ahhoz is vezethet, hogy ami alatt a tüneteket kezeljük, maga a betegség az rosszabbodik, és akkor eljut a beteg egy olyan helyzetbe, hogyha nem indulnak be közben az öngyógyító folyamatok, vagy nem tud meggyógyulni, hogy a betegség is súlyosbodik, vagy pedig mondjuk elnéznek egy betegséget, vagy addig obszerválják, vagy addig figyelik meg, amíg a beteg súlyosabb állapotba kerül. Tehát gyakorlatilag elkerülhetetlen lenne, ha minden optimálisan működne, leásni idáig, mint ahogy... Igen. Ezzel kapcsolatban érdekes volt egy beszélgetésem, pont tényleg ez is a mikrobiommal kapcsolatos képzésem volt, egy osztrák sráccal, aki tulajdonképpen nincs köze az orvosláshoz, ő egy közgazdász, és ennek során keresi a jövő egészségüggyel kapcsolatos megoldásait. Azelőtt, mielőtt ott Limburgban, ahol ez a labor székel, találkoztunk, azelőtt egy arab országban volt, egy ilyen jövő egészségügyi konferencián, és arról számolt be, hogy például az arab országok, ahol felmérték, hogy az egész ország egészségügyi állapota elég rossz, ők szintén keresik a megoldást, és hajlandóak lennének sok milliárdot ebbe ölni, hogy lehessen akár mindenkit is felmérni, és hogy hogyan lehet ezt funkcionális orvoslást egy részben automatizálni, olyan részt, például a betegek kikérdezését, ami ténylegesen nálam 2,5-3,5 óráig is tart egyetlen betegnek a felvétele, tehát hogy ez időigényes, ezáltal pénzeszközigényes is, hogy hogyan lehetne itt részben automatizálni, részben pedig milyen vizsgálatokra lenne mindenképpen szükség, hogy már azt a magas költséget, amit mondjuk későbbiekben akár egy szívinfarktus, vagy egy agyvérzés, vagy egy agyi érkatasztrófa következtében kialakuló sokkal magasabb költség jelent. Tehát, hogy ez kvázi egy befektetés is lenne tulajdonképpen a későbbi egészséges évekbe. Tehát az államoknak célszerű lenne ebbe fektetni akár. Egyébként akkor igen. Úgy hangzik, mintha hosszú távon a hagyományos orvoslás nagyon sarkítva sokkal jobban leterhelné az ellátórendszert is. Tehát, hogyha ebben investálnának, akkor hosszú távon. Hát nem csak, hogy leterhelné, hanem iszonyatosan le is terheli. És mit látsz most már, hogy itthon működsz, a hazai orvostársadalom mennyire befogadó ezzel a módszerrel? Egyáltalán elterjedte annyira, hogy egy átlagos hazai begyógyász, lehet átlagosnak mondani egyáltalán ezt a hivatást, találkozott-e már vele? Hogyan fogadják a te módszeredet? Hát ez egy jó kérdés, mert azért ahhoz még az elején vagyok, hogy erre lenne rálátásom, de azt gondolom, hogy vannak kollégák, akik részben foglalkoztak már a funkcionális orvoslás bizonyos vetületeivel, gondolok, ugye említetted a B-agytengelyt, hogy a mikrobiomnak a vizsgálata az kezd elterjedni, a genetikai vizsgálata, ugye ez, amit én hozzáteszek,
az nem csak a genetikai vizsgálat, hanem ténylegesen a baktériumok produktumainak a vizsgálata, de nagyon fontosnak tartom, hogy a későbbiekben, mondjuk egy képzés során kialakuljon egyfajta olyan gyakorlat, hogy tényleg itt ne az legyen, hogy akkor csak a mikrobiomot nézzük, és akkor ott adunk egy általános javaslatot, hanem ténylegesen az embert is nézzük, és ez a többi szervének a bajait, vagy a lelkének a bajait, hogy lássuk az egész képet. Többször szóba került már a bélrendszer, mint kulcskifejezés, kulcsfontosságú dolog. Erről eszembe jut az, hogy biztos sok mindentől meg kell tisztítani, hiszen ennyire fontos, és nekem az jut erről eszembe, hogy ez biztos valami körülményes és fájdalmas dolog. Tudnál abba segíteni, hogy el tudjuk képzelni, hogy néz ki ez a gyakorlatban? Segíts nekünk! Hogyha mondjuk a csatorna tisztító munkások képe jut erről eszembe, akkor azért ez nem teljesen így van, nem mindenütt kell drasztikus lépéseket, vagy ugye még a korábban bevált esetleg vastagbél kimosásra gondolni, hanem a funkcionális orvoslásban igazából egy ilyen kíméletesebb módszert helyezünk előtérbe, és mondjuk attól is függ itt például, ahol látod ezt a 28-as diszbiózis indexet, itt azért kell egy hosszabb folyamat, és egy viszonylag erőteljesebb szerrel való tisztítás. Itt mondjuk a keserűsót javasolnám 3 hétig, de itt is az a cél, tehát hogy nem az a cél, hogy reggeltől estig a WC-re járjon az adott illető, hanem hogy ez alatt a 3 hét alatt például attól a biofilmtől, az ugye ezekből a kórokozó baktériumokból, vagy lehetséges kórokozó baktériumokból készült, vagy keletkezett biofilmtől megszabaduljon az a beteg, és legyen mondjuk naponta egyszer egy erőteljesebb tisztítással járó egyszeri széklete, tehát ott is az van, hogyha mondjuk egy adott dózisnál azt mondja a beteg, tehát abban egy teáskanáltól szoktunk indulni, 2 deci vízbe, keserű só, este bekeveri, reggel megissza, és az arról számol be, hogy oké, hát most akkor 5-6-szor volt hasmenése ettől, akkor visszaveszünk egész minimális dózisra, mert az is káros hatással lehet, egy csomó fontos ásványi sót elveszthet ezáltal, ami egyébként akár életveszélyes állapothoz is vezethet, mert a kálium szint például úgy lecsökkenhet, hogy attól szívritmus zavara lesz. Tehát, hogy vigyázni kell óvatosan, de azért, amitől meg kell szabadulni, attól meg kell szabadulni, és ezzel párhuzamosan pedig rögtön elkezdjük a felépítést. Tehát, hogy az van, hogy a bél tisztít, nem az van, hogy először kitisztítjuk az egész belet, utána építünk, hanem mivel ez egy úgymond kaotikusan működő rendszer, ezért a jó vagy a kívánt hozzáállás az, hogy beavatkozunk, gyógyítunk, és akkor nézzük az eredményt. Hát egyes baktériumfajok akár 1 óra alatt meg tudják magukat duplázni. Tehát, hogy itt ezért, hogyha már tisztítunk, rögtön el lehet kezdeni a felépítést, mert akkor a jó baktériumok, tehát a számunkra kívánt hatást elérő baktériumok, azok rögtön el tudnak szaporodni. Olyan sokat halljuk mostanában, és olvashatjuk azt, hogy mikrobiom. Nagyon fontos, vigyázzunk. Elmondanád nekünk közérthetően, hogy mi ez? Miért kell annyira figyelni erre? Miért fontos? A mikrobiom az nem más, mint amit itt a kivetétőn is látsz részben, tehát, hogy azoknak a baktériumoknak az összessége, amikkel együtt élünk, és a mi egészségünket is, meg hát az ő saját túlélésüket is biztosítja, és a mikrobiomnak a vizsgálata pedig annyiban változott, hogy
most már hát több mint 10 éve képesek vagyunk arra, hogy a bennünk lévő összes baktériumot, azoknak a genetikai állományát, a genetikai állományon keresztül megállapítsuk, hogy pontosan milyen fajtából milyen baktérium is él bennünk. És ezeknek a baktériumoknak, ugye, ahogy már az elején is szóba került, hát vannak különböző, az anyagcseréjüknek vannak különböző termékeik, és ezek hatnak a másik baktériumfajra, ami ott mellette él, hatnak ránk, emberekre, ugyanazok az anyagok részben, amiket mi is használunk arra, hogy üzeneteket közvetítsünk a testünkben, az idegrendszerünkben, így lehet mondjuk egy bélagytengelyről, vagy egy bélmájtengelyről beszélni, hogy a baktériumok ugyanazt termelik, mint amit mi az idegsejtjeinkben termelünk, és felhasználjuk a saját belső kommunikációnkra. Akkor nincs jó vagy rossz, hanem van mikrobiom, és erre kell. Van, és abban pedig van egyfajta környezet, ahol hát vagy azok a baktériumok élnek túlnyomó részt, amik az mi rendszereinket elősegítik, és olyan termékeket produkálnak, hogy minket segítenek, vagy olyanok túlsúlyban, amik azért inkább minket károsító toxinokat termelnek. Szóval hát melyik szempontból nézve, a baktériumok szempontjából nézve mondjuk, igen, ott nincs annyira jó vagy rossz, de azért a mi szempontunkból, vagy a mi céljainkat tekintve azért van. Mit tehetünk mi értük, és mit látunk ezen a rendkívül bonyolultnak tűnő ábrán? Hát itt például egy nagyon fontos csoportját látjuk, a butirát termelő baktériumokat. Itt látjátok egyrészt a totális, az összes számot, és a különböző, egyébként nagyon egyesével is már rengeteget vizsgált, egészségvédő hatással bíró fajokat. Több fajt is például például hiányukat, itt az Eubacterium hálii-t, annak a hiányát, vagy ha kevesebb van. A piros akkor, a hiány? Igen, hogyha a piros felé megy, vagy ott a piros az azt jelenti, hogy nem megfelelő számú, azt összekapcsolták például depressziós tünet együttessel, vagy lelki tünetekkel. Egyébként pont ez a lelet a pánikoló refluxos páciensnek a lelete. Szóval itt is látjuk azt, hogy összefüggésben van, és hogy miért, mert butyrate producing bacteria, ez a butirát, ez a vajsav magyarul, és ez a vajsav az, aminek olyan hatása van, egyrészt az emberi szervezetre van hatása, mégpedig az immunrendszert erősítő hatású, tehát erősíti a vírusok elleni védekezésünket, a sejtes immunitásunkat, másrészt pedig van egyfajta gyulladásgátló szerepe is, harmadrészt a bélhámsejtek azok nagy erőszeretettel fogyasztják, tehát nagyon jó energiát tudnak belőle nyerni, és nem csak a bélhámsejtek, hanem az agy-glia szövetének, amik ez a glia, ez az idegsejtjeinkről úgymond gondoskodó szövet, az is annak a fejlődéséhez is például elengedhetetlen gyerekkorban, hogy elég ilyen butirát legyen, és ennek nagy részét ezek a kis baktériumok adják. Fontos vigyázni rájuk. Igen. Szóval például, hogyha kevés van belőlük, az a terápiának is az egyik célja, hogy ezeknek a számát megfelelő mennyiségűre hozzuk. És mérhetjük, egyébként azt is szoktam én mérni a székletből, hogy konkrétan mennyi butirátot termel az összes ilyen baktérium, az elegendő-e, és hogyha
úgy is lehet a későbbiekben azt ellenőrizni, hogy jól működik-e a terápia, hogy mondjuk 4 hét terápia után megmérjük megint a butyrát szintet. Tehát ugyanúgy, ahogy mondjuk a kórházban mérünk egy megbetegedés során egy laborparamétert, mondjuk ha van valakinek tüdőgyulladása, akkor ahhoz kapcsolható, hogy a CRP nevű gyulladásos fehérje megemelkedik, és akkor az alapján következtetünk rá, hogy mennyire van már gyógyultan, hogy utána ez a CRP lecsökken. Ugyan ez a helyzet mondjuk egy ilyen mikrobiom terápia során is, hogy hát érdemes gondolni rá, hogy ténylegesen is ellenőrizzük azt, hogy sikerült a terápia. És ha már terápia, akkor hogy kell elképzelni ezt a terápiát, anélkül, hogy most itt nagyon részletekben belemennél? Ugye béltisztítás, amiről beszéltünk, és bélfelépítés. És a felépítés. Így igen. Van, a bélfelépítés pre- és probiotikumokkal. Mi a különbség köztük, és hogyan választott ki, hogy az adott páciensnek pontosan mire van szüksége? Hát a prebiotikumok azok elősegítik a bizonyos baktériumtörzseknek a fejlődését. Itt például tudjuk azt, hogy a Faecalibacterium prausnici nevű baktérium, az ott a tetején a butyrát termelők közül az egyik legfontosabb, az mondjuk szereti, hogyha sok rostot fogyasztunk. Van tudományos bizonyíték arra, hogyha megfelelő mennyiségű az élelmi rost, és ezt adhatjuk a táplálékkiegészítő prebiotikum formájában is, akkor ennek a száma ennek a baktériumoknak, egyébként is a butyrát termelőknek a száma meg fog nőni. Tehát, hogy a prebiotikum az tulajdonképpen táplálja a nekünk kívánt törzsek elszaporodását, és a probiotikum az pedig már konkrét élő baktérium törzseket takar, amiket készítményekben tudunk adni. És amikor te ránézel egy ilyen ábrára, akkor te az okot is tudod? Ha látod, hogy miből van hiány, akkor nagyjából tudsz következtetni arra, hogy ez miért alakult ki az illetőnél, vagy hát ez egy hosszabb... Ez egy nagyon jó kérdés, mert hogy az ok az nagyon, nagyon sokszor, vagy inkább azt mondanám, hogy leginkább most egy nagy csánkot veszek, egy nagy szeletet, a nyugati táplálkozásban rejlik, vagy abban rejlik, hogy rengeteg típusú készételt fogyasztunk, rengeteg iparilag hozzáadott összetevővel. Akkor ez nem csak egy Conteo, valóban számolhatunk ezzel, hogy hát az adatok alapján igen, tehát hogy egyrészt kutatások is alátámasztják, hogy azok a hagyományos életmódot folytató törzsek, azok sokkal egészségesebb és változatosabb bélflórával rendelkeznek, mint egy nyugati táplálkozást fogyasztó ember, tehát hogy erre sztadik vannak, ez a Conteótól így messze kerül, és másrészt pedig mondjuk, hogyha csak a saját adataimat nézem, akkor aki hozzám fordul, azért ott nagyon-nagyon ritka, hogy ne legyen a bélflórában, a mikrobiomban, azért mondhatom azt is, hogy 70%-ban azért elég súlyos elváltozás van, még ha a bélfal egészen még nem is gyulladt, tehát hogy még nem alakult ki egy igazi gyulladásos bélbetegség, bár olyan is van, akkor is a bélflóra az nagyon, nagyon kompromittált, és ez... És ha már mondjuk fennáll ez a súlyos állapot, egy súlyos bélgyulladás, akkor te mert olyan sokat lehet hallani az infúziós kezelésekről, divatba is jöttek már itt Magyarországon is, sokszor mérés nélkül, előzetes mérés nélkül lehet hallani, hogy megkapják az emberek, de ezt lehet jól is használni, feltételezem. Te például egy gyulladt bélfal esetében alkalmazol-e infúziós terápiát is? Hát logikusan az addig, amíg a béltisztítás, bélfelépítés
folyik, addig van is értelme azért adni, azért is, mert azért részben lehet ez egy megterhelő folyamat, főleg az első 1-2 hétben a páciensnek mindenképpen egy változás, és jó hatással van általában egy megterhelt anyagcserére az, hogy a bél útját kikerülve hozzájuthat azokhoz a vitaminokhoz, ásványi anyagokhoz, aminosavakhoz, amikhez lehet, hogy pontosan a gyulladt bélfal miatt az előző akár hetekben, hónapokban kevesebbhez jutott hozzá, mert nem az a rész is gyulladt volt a bélben, ahol ezek fel tudnak szívódni. A tapasztalat azt mutatja, hogy azért egy ilyen infúzió után ilyen csillogó szemmel tudnak lenni a kliensek, úgyhogy ezt eddig így nagy sikerrel, meg nagy... Tehát ez mondhatni része a terápiának, hogyha már olyan hát, hogyha szükséges és páciens. indikált, akkor vagy hogy van megfelelő indikációja ennek, szép magyar szóval mondva, akkor ezt alkalmazzuk. Most már nagyjából arról is kaptunk egy képet, hogy te, mint belgyógyász, hogyan kapcsolódsz a stresszhez, hiszen stresszorvosnak hívod ezt az új projektet, stresszorvos projektnek, de mégis hiába szerepel a szakterületed nevében, mégsem egyértelmű. Kérlek, mondd el, hogy milyen konkrét biológiai változásokat okoz a stressz, amiért ezzel foglalkozni kell, hogy mi is megértsük. Hát a stressz ez több szinten is képes változást előidézni. A stressz hathat akár a bélrendszerünkre, ugye amikor összeugrik a gyomrunk, az sem véletlen, az már egy idegrendszeri és teljes test változásnak a része, tehát hogy reagálhatunk magunk és egy akut stresszre az egész szervezet által már, mint úgy, hogy érzékeljük, mert úgy általában, hogyha stresszhatás ér minket, azt így érezzük is, úgy először. is. Igen. A gyomrunkban, igen, a bélrendszerünkben, gondolom. Igen. Tehát, hogy meg kell különböztetni azt, hogy akut stressz van-e, vagy krónikus stressz terhelés, mert hogyha azért ez a stressz ez folyamatossá válik, akkor az azonnali reakció mellett azért azt tapasztaljuk például, hogy a mellékvese, tehát a hormonális rendszer is kimerülhet, az is reagálhat a hosszantartó stresszre úgy, hogy elváltozások történnek benne, és amit még szintén mérni tudunk, az az, hogy magukra a sejtekre milyen hatással van-e sejtszintű stressz, milyen hatással van, és milyen mértékű például ez a sejtszintű stressz, milyen hatással van ez például az energiatermelő sejtszervecskék, a mitokondriumoknak a működésére, tehát hogy egészen úgymond a gének szintjéig ténylegesen egy vérvételből meg tudjuk figyelni azt, hogy az adott illető mennyire érintett, és ezért is választottam ezt a stresszorvos nevet, mert hogy ez annyira több szintű és rendszer szintű, hogy egy kicsit, hogy egyrészt elsőre úgymond nem mond semmit, vagy nagyon furcsa lehet hallani, vagy nagyon sokszor kaptam ezt a visszajelzést, hogy tehát mi ez? Hát, viszont a másik részről meg tükrözi egyrészt ezt a rendszer szintű szemléletet, hogy sokféle stressz van, a szerveinket érintheti a stressz, de egészen a sejtjeinket, vagy a génjeinket is. Viszont másrészt, hogy az, aki találkozik ezzel, azért attól is kíván energiát, hogy megértse, hogy mi ez, és ez pont ezt a kliens-orvos közötti együttműködést is tükrözi, hogy
hogy ez egy kicsit más kapcsolódás, mint ez a hagyományos hierarchikus, ahol az orvos megmondja, hogy csináld ezt és ezt és ezt, vetkőzzön le, öltözzön fel, és itt vége szakad 20 perc utána a kapcsolódásnak, esetleg majd a műtétnél találkoznak. Azért ebben a folyamatban sok energia kell tőlem, és ez egyébként szintén marha érdekes volt, hogy ugye az ügyeleti ellátásból, ahol akut problémákkal jelentkeztek a betegek, ott szintén ugyanezt tettem, fél órát, 1 órát, a megfázástól a szívinfarktusig azért széles a skála, de mindig igyekeztem abban az időpillanatban segíteni, de akkor utána jött a következő, tehát ebben voltam, és akkor elkezdtem rendelni, és hirtelen ott ült velem szemben a beteg, végighallgattam születéstől napjainkig a sztoriát, és hogy rám is teljesen más hatással volt, mert hogy azért az a beállítódás, hogy azért igyekszem valahogy segíteni, és mondjuk valahogy megpróbálod kitalálni azt, hogy mi is lehet a baj, vagy hogyan tud segíteni. És teljesen más terhelés volt ez, mint hogy akkor fél óra után már megint egy másik feladattal találkoztál, tehát hogy ezek így úgymond megültek ezek a történetek. Ha valaki most hall rólad először, és szeretné magát kivizsgáltatni, szeretne terápiára járni hozzád, akkor az első kapcsolatfelvételtől mire számíthat? Ha el tudod ezt mondani. Tudom, hogy többféle problémával fordulnak hozzá, de hogy így nagyjából mi az, amire vállalkozik, hogyha veled kapcsolatba kerül. És te mire vállalkozol? Fel a gatyáját, nem csak vicceltem. Szóval nem, általában ugye időpontot foglalnak a honlapon keresztül, ott már azért az adatokat látom, és akkor én szoktam felvenni a jelentkezőkkel a kapcsolatot telefonon, valahogy nekem így a telefonos beszélgetés, a hang, tehát hogy maga a beszélgetés fontos, mint személynek, szóval ezt fontosnak tartom, hogy visszahívjam őket, és akkor megkérem, hogy foglalják össze a sztoriukat, készüljenek ők is a családi kortörténettel, gondolják át, hogy milyen panaszaik voltak. Kérek tőlük addig rendelkezésre álló vizsgálatok adatait, tehát hogy én is fel tudjak készülni, ők is készüljenek a találkozásra, és akkor azon kívül, amennyire már megismertem az ő jelen állapotukat, történetüket, leleteiket, azon kívül még számos tünetet, gyomorbérrendszeri, lelki, akár mozgásszervi tünetet az alvással kapcsolatban, táplálkozással kapcsolatban kikérdezem őket. Történik egy belgyógyászati vizsgálat, mozgásszervi vizsgálat is, arra is számíthatnak, hogyha mondjuk az első nyakcsigolyájuk nagyon nincs a helyén, és ez nagyon ferde fejjel néznek rám, akkor azért egy picit helyre teszem, vagy a medencéjüket. Ez mind te? Mindent te? Igen, ezért az első találkozás általában sokáig tart, és aztán elkezdjük, megbeszélem velük, hogy hogyan, mit nézzünk meg a továbbiakban, hogyan lenne érdemes haladni, éppen azok alapján, a panaszok, tünetek alapján, amiket ők hoznak. És attól függően, hogy mondjuk mennyire krónikus az egészségügyi állapotuk, vagy mennyire szoronganak, ez, ha jól értem, egy hosszabb folyamat, tehát legalább 1 évig konzultáltok, és terápiát is végzel. Tehát ez egy ilyen minimum időtartam? Ez az 1 év, azért mondhatni? ez így nincs megadva, de vagy nem szerződünk erre, hogy akkor most 1 évig elköteleződünk egymás mellett, bár mondjuk azért a Németországban más a rendszer, szóval ott a betegnek azért nincs. Persze nyilván van a szabad orvosválasztás, vagy olyanban szabadsága, hogy milyen kiegészítő kezeléseket választanak még, de azért van ott például vagy nagyobb kultúrája van talán annak, hogy ezt
az orvossal is közlik. Tehát, hogy azért fontos, hogy a kommunikáció is, ami hát nyilván nem megszokott, hogy nálam van egy ilyen interakció. Igen. Vagy hogy fontosnak tartom, hogyha valami történik, ami például a kezeléshez kapcsolható, azt például jelezzék, vagy van erre időm, hogy tudjak nekik segíteni akkor is, hogyha a folyamatban mondjuk elakadnak, vagy problémáik lesznek. És ha már beszéltünk arról, hogy mennyi mindent elvégzel egymagad, más szakemberekkel is dolgozol együtt, mintha a honlapodon láttam volna, hogy... Igen, fontosnak tartom azt is, hogy és a későbbiekben azt szeretném, hogyha ez a szemlélet elterjedne a Magyarországon is jobban, és a megfelelő vizsgálatok végzésével, tehát hogy legyen egy ilyen szakmai lehetőség, a kollégák felé is egy tanulási lehetőség. Erre már kaptam más orvos kollégáktól pozitív visszajelzést, hogy esetleg ők szeretnék tanulni ezt a későbbiekben, de együttműködünk a pszichológusokkal is, pszichoterapeutákkal, mert hogy nagyon sok esetben a stressz hatás, ami a szervezetben kiváltódott, azt testileg tudjuk kezelni, de indikált az is, vagy fontos az is, hogy eljussanak a pszichológushoz, vagy gestaltterapeutához. Itt fontosnak tartom az együttműködést, emellett együttműködöm egy biokertészettel is a jövőben. Erről egy kicsit tudnál mesélni, mert ez nagyon izgalmasan hangzik, és egyáltalán nem hétköznapi. Hát ez is az elmúlt néhány hét története, hogy most konkrétan ez a zsámboki biokertészet, akikkel elkezdünk együtt dolgozni, mert hogy így a beszélgetéseink során rájöttünk, hogy gyakorlatilag a talajban, a komposztálás során hasonló célok vannak, mint a terápia, a mikrobiom terápia során, tehát hogy létrehozunk egy olyan közeget, ahol a kedvező baktériumok tudjanak elszaporodni, amik például a növények fejlődéséhez megfelelő tápanyagokat részben biztosítanak. Hasonló folyamatok vannak a talajban, mint az ember bélrendszerében, és ezért is fontos, hogy ilyen kevésbé kezelt termék, vagy zöldségeket, gyümölcsöket is fogyasszunk, mert hogy hát viszont ezzel ellentétben látjuk a példát, hogy a sok kezelt élelmiszer az milyen hatással van. Úgyhogy ez még az eleje a munkának, de ez is nagyon, nagyon izgalmas lesz. Úgyhogy... Lesznek még izgalmas témáink, igen. És végül engedj meg egy személyesebb kérdést, hogy neked volt-e olyan a praxisodban, amilyen igazán megdöbbentő vagy meglepő esetnek számít, és már és ebben már a funkcionális orvoslás hozott mondjuk gyökeres fordulatot, tudtál-e olyan embernek segíteni, aki igazán meglepett, hogy mondjuk egy vizsgálat során mit találtatok nála? Igazából meglepetések és megdöbbenések sora volt a működés elejétől, és ez így folytatódik. Jó, tényleg, még egyszer mondom, hogy még nem olyan hosszú ez a nyitástól, mert ugye 2024 novemberben nyitottuk a praxist, és tulajdonképpen itt teljes intenzitással 2 hónapja működik, de az, ami engem például orvosként nagyon meglepett, mert hogy egyáltalán nem gondolunk rá, vagy nem tulajdonítunk a mindennapi klinikai gyakorlatban nagy szerepet, az, hogy mennyi esetben találunk emelkedett nehéz fémeket, mint higany,
És hogy kerülhet a szervezetünkbe? Hát ennek több útja, módja van. Csak ha arra gondolok, hogy most 2025. januárjában történt egy német teszt, ez egyik leghíresebb német árutesztelő Stiftung Warentest, és ő talált a két nagy élelmiszer, vagyis egy élelmiszer láncnak a bio-olívaolajában, és egy nagy drogériának is által forgalmazott bio-olívaolajban talált emelkedett higany és kadmium szinteket. Ezek a felvételek elérhetőek a széles nyilvánosság számára is? Tehát, hogy ez úgy, hogy YouTube-on megtaláljuk, ha akarjuk? Hát ez jó kérdés egyébként, mert hogy én ezt akkor egy előadás során, ami a környezet, úgymond környezetorvoslás, vagy a Umweltmedizin, ezt mondja. Igen, értjük. Jó. Igen, ahhoz kapcsolódó képzés során hallottam, de hogy pontosan hol elérhető, azt hiszem akkor ott beszéltek is arról, hogy ez ténylegesen elérhető, vagy hogy ha valaki nagyon utána akar járni, valószínűleg igen, akkor megtalálja ezt az interneten. És ezek vagy szintén hallomásból hallottam a magyarországi nagy élelmiszer láncnál dolgozótól, hogy rendszeresen kaptak, ugye, szóval az irodai részen a könyvelésén dolgoztak ennek a nagyobb élelmiszerláncnak, és ők kaptak úgymond a napi ellátás a gyümölcsöt. Ja, igen, gyümölcsnap nálunk is. Igen, és vagyis pontosan nem a könyvelésen, hanem a minőségbiztosításon dolgoztak az irodai részén, és akkor mindegy, utána egy-két nappal derült ki, hogy egy bizonyos szállítmány nem megengedett mértékű növényvédőszert tartalmazott, és ugye pont aki fogyasztott abból a részből. Szóval, hogy ez így előfordul. Egyre általánosabb. Nap mint nap, vagy olvasunk is róla, de mégiscsak valahogy ennek a tényleges kórokozó szerepe, legalábbis amikor még én jártam egyetemre, abszolút nem volt előtérben. És az, hogy ez a hétköznapi gyakorlatban ténylegesen szerepet játszik, na ez kérdésedre válaszolva, ez sokkoló volt. És nem is tudjuk pontosan megfogni, hogy hogyan. Ugye? Hát vegyszerek, igen. vagy növényvédőszerekben tehát, hogy ezek tartalmaznak hétköznapi szinten úgymond nehéz fémeket. Ez is a nehéz fémek egy kicsit olyan misztifikált megfogalmazás, de akkor lehet, hogy nem véletlenül. Na, de hogy hát igazából ugye, amit magunkhoz veszünk az ásványi sók is fémekből állnak, csak az még nem olyan nehéz, úgymond. De hogy igen, azok, amik egészségkárosító hatásúak, azáltal, hogy pontosan a fontos a nyomelemeket úgymond helyettesítik, és ezáltal azok a fehérjék nem funkcionálnak, amik a nyomelemekkel kellene, hogy funkcionáljanak, így ezáltal már a misztifikáció eltűnik, és megkapjuk a hétköznapi jelentőség, vagy a tudományosan is bizonyított a hétköznapi jelentőségüket. Tehát az például, hogy a kadmium az endometriózisban kóroki szerepet játszott, azt studik bizonyítják. Tehát, hogy ez mennyire köztudott egyébként, mert én például nem hallottam, miközben úgy tudom, hogy ez a betegség szinte népbetegség. Hát nem köztudott. Nem köztudott, ugye? Nem szoktunk erről olvasni, megbeszélni, holott ez tudományos tény. És ha jól értem, akkor a saját praxisodban is találkoztál ezzel a nehéz Sajnos most itt éppen 2 héttel ezelőtt magamnak is csináltam ilyen ásványi nyomelem és nehézfém panelt, hogy megnézem, hogy állok, és
hát egy kis kadmium van, kadmium Az még jó, még elfér. Hát minimális, akkor van egy kis krónikus higanymérgezés. Mennyire kell megijednünk egyébként? Hát igazából az a helyzet, hogy szerintem számolnunk kell vele, egyrészt igyekeznünk, hogy amit tudunk, azt az ártalmat lehetőség szerint csökkentsük. Az is fontos szerintem, hogy találkozzunk vele, hogy ez bizony itt van, jelen van, ez egy hétköznapi dolog, tehát ez mondjuk egy kicsit ilyen furcsa még ezt megszokni. Ezt sem halljuk. Nem halljuk, de hát a tények azok azt mutatják, tehát hogy mondjuk ha százalékot kellene mondanom, azért a praxisban megfordulók vérében 20-30%-ban benne van emelkedett nehézfémtartalom. És akkor erre van megoldás? Hát erre van megoldás, igen, meg hogy számoljunk vele, vagy olyan is van, hogy pont egy Hashimoto, egy pajzsmirigy gyulladásos fiatal férfinál találtunk ezzel párhuzamosan ólommérgezést, krónikus ólommérgezést, neki a megengedettnek a 7-szerese volt az érték a vérében, és elkezdtük ennek a terápiáját, tehát hogy meggyorsítsuk úgymond a méregtelenítést, nála csak ennyit tettünk, és a kontrollérték azt mutatta, hogy mind az ólomszint csökkent, és ebben párhuzamosan csökkent az antitest szám, ami a pajzsmirigy betegségének az aktivitását jelzi, vagy jelezheti. Tehát harmadára csökkent az ólom felére a pajzsmirigy antitest, és most a közvetlen kapcsolatot én még nem találtam, de a tény, hogy a két dolog párhuzamosan zajlott a tudományban, ebből még nem vonhatsz le a következtetést, de azért már mint case report, tehát mint esetismertetés, mint megfigyelt valami betelt, tehát nem tudod még a kapcsolatot, de attól még az eshetőségét nem lehet semminek szerintem elvetni. Tehát, hogy így van ez a nehézfémekkel is van, ahol már bizonyított. Tehát, hogy ez a study, ez bárki számára elérhető. Ha egyetlen tanácsot adhatnál azoknak, akik most kezdenek el tudatosabban foglalkozni az egészségükkel, akkor mi lenne az? Hogy induljanak el? Van-e egyáltalán ilyen tanács? Ha nincs, azt is elfogadom. Én a leginkább gyakorlati használatban, vagy annak látom, hogy a bél állapotát felmérni, és azt elkezdeni olyan állapotba hozni, hogy az nekik jó legyen, és a másik pedig az, hogy tájékozódjanak abban, hogy milyen az ásványi só, nyomelem, nehézfém állapotuk, mert hogy ez a két dolog, ahol eddig vagy az egyikben, vagy a másikban különböző mértékben, de mindig volt eltérés. És még egy, ami fontos, vagy különbség, az a hagyományos vérvétellel vagy avval összehasonlítva, hogy itt az ásványi sóknak, a nyomelemeknek a vizsgálat az teljes vérből történik. Tehát arról is információt kapnak, hogy mi van a sejteken belül. Mert hogy ami a vér másik részében, amit néznek egy hagyományos laborvizsgálat során, hogy mi van a szérumban, az egy sejtek által már szabályozott mennyiség. Amit látok, hogy mennyi a nátrium szintem, a kálium, a klorid, magnézium, szelén, cink, akármi, ezt általában a sejteket kihagyva nézik, ahol például a nyomelemek pont a legfontosabb szerepet játsszák a fehérjékben. Tehát, hogy ez a különbség, hogy miért nem találunk a hagyományos értékekben mondjuk eltérést, és ezzel a vizsgálattal pedig már igen, és ott van a jelentősége, hogy tudjuk, hogy
mit kell mondjuk elhagyni. Nagyon sok embernek egyébként, aki már ugye szed táplálékkiegészítőt, pont az is okozhatja tüneteinek egy részét, hogy abból túl sokat szed. Például egy cukorbeteg hölgy fordult azzal hozzám, hogy beállíthatatlanok a cukorértékei az elmúlt 6 hónapban, pedig hát már azért jó ideje cukorbeteg, és egész egyszerűen, és miután az endokrinológus azt mondta, hogy hát legyen türelemmel, várjon, akkor mondtam, hogy azért hát nézzük már meg ezt az ásványi sónyomelem panelt, és akkor kiderült, hogy a szelén szintje az már ilyen egekben a toxikus magasságokban volt, és kiderült, hogy már 2 éve szed szelén tablettát, mert valaki egyszer javasolt, és csodák csodájára, hogy elhagyta ezt a szelént, rögtön beállítható lett. Nagyon javasolják a szelént egyébként. Szóval ezért is fontos, csak ez így szintén kétoldalú, vagy lehet, hogy hiány, vagy ha szeded, lehet belőle túl sok, tehát hogy ez a kérdésre a válasz, még hogyha valaki csak egy dolgot csinálna, és mondjuk elkezdené a bélnek a rendbetételét, az is jó, azt még akár lehet később is kontrollálni, de hogy ez például tök fontos, egy nagyon jó ilyen tájékozódó lépés. Hogy a bélállapotot mérjük fel. Igen, meg ezeket az ásványi sók nyomelemek állapotát. Köszönöm szépen. Én is. És köszönjük azt is, hogy megosztottad velünk ezt a rengeteg értékes információt. Nagyon inspiráló, hogy nem csak a terápiával, hanem a megelőzéssel is foglalkozol, és hogy sok tanácsot is adtál. Most már azt is tudjuk, hogy mi nem derül ki egy hagyományos vérvizsgálatból, és hogy mennyivel többet ad a funkcionális orvoslás, és azt is megértettük szerintem, hogy miért ez a jövő, hogy mit egy hagyományos orvoslásban mit nem kapunk meg. Úgyhogy úgy tűnik, hogy a jövő orvoslása akkor ebbe az irányba fog tovább haladni. Igen, egyébként én nagyon bízom benne, hogy ez így lesz, hogy aztán a megfelelő forrásokat is későbbiekben, mert most azért az embereknek ezt maguknak kell viselniük nagyon sok esetben, de hogy felismerik ennek a jelentőségét, és akkor része lesz az ellátásnak, ez lenne a cél. Akkor te vagy itthon az egyik első éllovasa ennek az úgynevezett stresszorvoslásnak. Te vagy az első stresszorvos most Magyarországon. Az biztos. Senkinek nem jutott így eszébe elnevezni magát, igen. Akkor köszönjük, hogy első stresszorvosként megosztottad ezt a rengeteg izgalmas információt, és hát még maradt téma bőven, igen, amivel foglalkozni kell. Köszönöm, hogy velünk voltál. Köszönjük nektek is, hogy velünk tartottatok, és ne felejtjétek el, hogy az epizód alatt minden lényeges információt megtaláltok, Gergő további elérhetőségeivel együtt, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradjatok le a következő izgalmas adásokról sem, és hát a következő adásig vigyázzatok magatokra, az egészségetekre és egymásra. Köszönjük szépen! Köszi, hogy itt voltatok!